Jó van, akkor megpróbáltam. Mindegy, köszönöm szépen azért. Jó Úristen! munkát. Jaj, ne! Modder van a szerveren. Jó munkát, uram, van itt ember, ahogy látom, sok munkája van. Nem soká még több lesz. Intézek ide, munkát. Úristen! Jaj, ne! Modder van a szerveren. Már most van benne 16 raktáron. Na figyelj, Alukének. Ne úgy izéba. Ott állnak hárman. Nem azok azok. Nem tudom, de most mindenki meg fog halni. Beriasztódok mindent. Kill everyone. A negyedik kapcsoló, az jobb. Úgy. Ez dobál mindenki kocsiban, azaz. Nézd föl az égen. Nézd föl. Nem látszódik Nézd sem. égen. Ó, geci! Nem én vagyok az! Megérkeztél. Én egy ártatlanul lélek vagyok. Eljutok bódjén, geci. A fasz fogytak el, itt van még egy geci sok. Hé. Ezt már szeretem. Itt van még 20 külön. Még csinálok 20-at. Meg a szerelőzelep lesz. Jaj, még el van kapcsolva, izé, basz. Igen. Ez mindjárt megy. Tiszteletem, uraim! Szojkodó helyzetú van! Mi van itt, uram? Mi van itt? Csöves kocsival megyek már. Visszatértünk, gyerekek. Jövök már, Tony! Tony, basszam ki a gyomrodat, Tony! Te ki vagy? Szószi van, barátom, szószi van, Szószi. 40 giga soha nem fog elfogyni, geci. Sok. Ez az már. Na, ez a már, látod? Milyen idegesek most ezek rá? Szószi van a szütyőbe! Szószi van! Barátaim! Halálban öcskös! Ezt nem hallom. Ja, ez is csak. Jaj, na nagy csaló! A nagy csaló! Ezt küldöm befele, azt tudod? Így mész humára, te kutya!
Ja, hát ott így játszott bent humánba, bad. A büdös Mondjál. azt ott nem izélik ki, de majd mostan intézem a sorsát. Igaz? Megnézem, mit csinál az a kutya. Ennyi. Ó, itt még mindig riasztó van, tesó. Mi szól a riasztó, hát? Az anyám, basszam. Szólykodó van, gyerekes, szólykodó van. Mi a pálya van? Mi a pálya? Mi a pálya? Nincsen admin? Nincsen admin? Basszam ki Toninak a száját! Hogy basszam ki Toninak a száját, mondjátok meg! Rendvédelem. Basszam ki Toninak a száját, mondjátok meg! Mindenki halott. Basszam ki Toninak a száját, majd mondd meg, jó? Megbaszom Toninak a száját! Adomi! Megbaszom a száját neki a Toninak, mondd meg! Eszkoszító üzeni! Most fognak kibaszni. Gyorsan még itt is megölök. Szoszi van, gyerekek! Mi van a helyzet, barátaim? Ó, kórház! Sziasztok! Mondjátok meg Toninak, Eszkoszító üdvözli, jó? Eszkoszító üdvözli a Tonit! A Toni bácsit! Ez ilyen segédadmin, vagy mi a faszom? Mondját! Az adminokat üdvözli Eszkoszító, jó? Tiszteltem, uram! Így kell bánni az új... nem mondok semmit. Basszam ki a szádat! Csak kimondtam. Uram, mondhatok valamit? Nem. Hát csak kérdezni szerettem volna, de elütött. Jó van, akkor basszam ki a szádat. Még lő, hát azt hiszi, elbír lőni. Hát ez hülye. Én is lövök, várjál. Na mi van? Mi a baj, uram? Mi a baj, uram? Nem sikerült? Csinálok már nekik munkát. Jöttem a doktor úrnak munkát csinálni. Tiszteletem! Tiszteletem! Hol a rendvédelem? Mindenki meghalt. Na mi van? Hoppá! Hol van az admin? Hol az admin? Ez kit lője? Mi van te? Modder volt, geci, láttad? Nem láttad? Aha. Modder volt! Ebből nem ilyen a csávónak. Az ki itt fent? Nem tudom, de halt. Sziasztok, srácok! Mondjátok meg Toninak, Eszkoszító azt üzeni, hogy basszam ki a száját! Nem néz fel. Az admin meg fent fog. Játékos összehúzása az jó lesz, azt próbált ki. Leutolsuk még egy alaptalan. Nem baj. Mi a fasz? Ilyen. Ez komoly. Még. Úristen. Jól volt. Tiszteltem. Mondjuk valamit? Mondjuk ki 3-ra. 1, 2, 3. Modder van a szerveren! Modern van a szerverem. Faszom, Mi is beleverem. mondod? Toninak a szájából. Hát mi van itt? Van itt, azt már megdobáltam kocsival. Melyiket? Nem tudom, itt volt, ellopta a motoromat, azt meghalt. Ja, ez?
Úristen, ne itt egy halott. Lőni, hogy mi Anyádat lőjed, ne engem, bazd meg. Hát te faszokó gecit, akkor Jó. Ah! Anyádat próbáljad kilőni, te faszokó geci, kurva takony. Én intézem be szólni, én szétszedem a szervert. Én is! Mi van itt, uraim? Rossi van, jön! Hát, Gyerekek, mi a fasz van itt? átszéleti a publikba. Modder van a szerveren! Modder van a szerveren! Modder van a szerveren, te kutya! Modder van a szerveren! Modder van a szerveren! Sheriff, fújt, bazd meg! Modder van a szerveren! Modder van a szerveren! Figyelj, ha megint beketrecenem a kórházat, és akkor megint nem tudok kimenni, majd meghalnak. Nektek gatya, kimennétek ki. Nem olyan valamiért. Tiszteletem, uram! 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 Uram, elnézést! A Segítene kurva nekem? anyádat! A telébe vett rákos, kurvás, rodás anyádat, te. Micsoda, uram? Nekem mondja, uram. És még így De beszélni. miért így? Miért De beszél így? bocs, hallod? Bocsi. És még Semmi így probléma. beszélni. Bocsi, te Figyelj, kutya, semmi bocs. probléma. Semmi probléma. Mi a faszom van? Semmi probléma, barátom. A kurva anyádat. Látod? Egy autót nem adtál, basszam ki a szádat. Azt basszam ki a szádat. Többlet. Hát, Juhú, tesó, mi a fasz ez? Mi? Én adtam neki. Adtál? Adtam neki. Megérkeztünk. Ilyet szól, hogy a kurva anyádat. Hát anyádnak a kurva anyját. Nem nekem. Megérkeztünk, tesó, ahogy látom. Na jó, ezt arra viszem viszont. Kicsit. Hoppá. De nekem nem írja a neveket. Szerintem csak lankolok, mint a szar. Kurva istenit. Hogy nevelik Nem meg tudom. ezeket a köcsögöket? Mi a fasz van itt? Ez az űrhajó, mi a fasz? Mi a neved? Kobold, itt vagyok, tesó. Ja, Berakjam a itt riasztót, benyomjam. Ne, Ott ne, van ne, fent a azt nem Bence, fog nyomni magam. ott van fent a Bence. Hadd legyen. Hey! Sziasztok! Sziasztok! Kibasztak, geci. Tényleg? Igen, Bazd meg! úgy is fognak. Persze. Van dobálva a kocsival. Még adok nekik. Nézd a Bence.